Én a mai napon 3 témát szeretnék körbejárni a zöld kommunikáció titka kapcsán. Azért hoztam 3 témát, mert a 3-at viszonylag könnyű megjegyezni. Ugye 3-féle ember van, az egyik, aki tud számolni, a másik pedig, aki nem. Úgyhogy azt gondolom, hogy így könnyebben fogjátok követni az előadást is, hogyha csak 3 fő szempontot járunk körbe. Az üzleti kommunikációnak 3 alappillére van. Az egyik a marketing, a másik az értékesítés, és a harmadik pedig a SEO, vagy keresőoptimalizálás. A marketing kapcsán nagyon jó előadók, guruk vannak a magyar piacon. Nem tudom, hogy a Wolf Gábornak a neve mond-e valamit, vagy a Surányi Feri, Pálinkás Róbert neve. Van, aki követ valamilyen marketing gurut Magyarországon? Nem jellemző. Oké. És van, akit inkább az értékesítés érdekel? Ezek közül a témák közül? Ez se. Oké. Akkor itt dióhéjban érintem a marketinget, jó? A marketing csatornák megválasztásánál ugye választhatunk, hogy az online vagy az offline csatornákat részesítjük előnybe. Ugye az online csatornák lehetnek mondjuk a weblap kommunikációja, lehet a Facebook, a YouTube, esetleg törekedhetünk arra, hogy a Google természetes találati listáján előre kerüljünk, vagy keresőoptimalizálhatjuk úgy az oldalunkat, hogy futtatunk mellette AdWords hirdetéseket. Ugye, hogyha a zöld kommunikációt tekintjük, akkor ez könnyű belátni, hogy ha a weblapunkra terelünk minden forgalmat, akkor ezt viszonylag környezetkímélő módon tehetjük meg, hiszen egy weblapnak az energiafelhasználása elenyésző ahhoz képest, hogy mennyire terheljük a természetet azzal, hogyha mondjuk egy offline kampányt, egy szórólapkampányt, vagy egy újsághirdetést jelentetünk meg. Az offline csatornáknál ezzel szemben, hogyha mondjuk DM-et futtatunk, vagy szórólapot, esetleg újsághirdetést, akkor ezek ugye mind sokkal jobban terhelik a környezetet. Tehát, hogyha egy cég környezettudatosnak vallja magát, akkor egyre inkább fordul az online csatornák felé, hiszen ezzel is zöldítheti a kommunikációját. Persze az is megoldható, hogyha nem fekete-fehérbe gondolkodunk, hanem ezt a kettőt ötvözzük, tehát használunk online és offline csatornákat egyaránt. Mondjuk használunk olyan PR csatornákat, ahol cikkeket jelentetünk meg, amelyek megjelennek mondjuk egy weblapon, de megjelenhetnek ugyanezek a cikkek az adott weblapon keresztül mondjuk egy újságba is. Számos ilyen weblap van, aki online meg offline módon is kommunikál a potenciális érdeklődőivel. Itt a weblapok esetében azt fontos tudni, hogy itt általában egy weblapnak az energiafelhasználása az 10 tonna szén-dioxid egy évben, tehát ezt viszonylag könnyű karbonsemlegesíteni. Vannak ma már olyan cégek, akik ezzel foglalkoznak, hogyha te fejedbe vetted, hogy a te vállalkozásod zöld lesz, tehát egyre zöldebb és zöldebb lesz, akkor egy ilyen karbonsemlegesítéssel meg tudják azt neked oldani, hogy kizöldítik a weblapodat egy szerény, de nem sértő díjért cserébe. És hogyha neked az offline média csatornák is bejátszanak a cégedbe, akkor pedig igénybe vehetsz olyan zöld nyomdákat, olyan zöld szolgáltatásokat, akiknél fontos az, hogy olyan papírra nyomják a te hirdetéseidet, amelyek mondjuk újrahasznosított papírból vannak előállítva, vagy olyan nyomdagépeket használnak, amelyek szintén környezetkímélőek. Teljesen mindegy, hogy melyik csatornát használod, nagyon fontos, hogy a weblapodra tereld az összes kommunikációt. Ennek azért van jelentősége, mert a weblapodon keresztül mindent mérni tudsz. Tehát itt pontosan látod, hogy ha mondjuk egy szórólapkampányt elkezdesz, akkor mondjuk nem a fő oldaladra tereled a látogatókat, hanem valamelyik érkező oldalra, akkor az Analytics-ből azt fogod látni, hogy mennyien jöttek erre az oldalra, azaz lesz
visszajelzésed arról, hogy érdemes ezt a szórólapkampányt a továbbiakban folytatni, vagy pedig teljesen pénzpazarló hirdetés volt. A weblapodon nagyon fontos, hogy folyamatosan kell neked kommunikálnod, hiszen a Google az emberi gondolkodást mintázza, és te is, hogyha egy szolgáltatást szeretnél választani, akkor előtte szétnézel az interneten, és hogyha találsz két azonos céget, aki azonos iparágban szolgáltat, akkor megnézed, hogy a weblapjuk mikor frissült utoljára. Hogyha te azt látod, hogy 2002-ben tettek fel utoljára friss tartalmat, akkor az első gondolat, ami a fejedbe megfordul, az az, hogy vajon ők még foglalkoznak-e ezzel, vagy pedig már teljesen más iparágban dolgoznak, esetleg megszűnt a cég. Viszont, hogyha azt látod, hogy legutóbb egy hete jelent meg erről egy cikk az oldalon, akkor biztos lehetsz abban, hogy ők szakértői az adott témának, azaz foglalkoznak vele napi szinten, hiszen a múlt héten is éppen erről írtak, ezzel kapcsolatban adtak elő valamilyen konferencián, ezzel kapcsolatban publikáltak valamelyik újságba, vagy valamelyik ügyfelük ezzel kapcsolatban tett fel nekik kérdést, és ezt megosztják veled. Itt éppen ezért nagyon fontos, hogyha a te céged szempontjából hangsúlyos a marketing, akkor pontosan tudod azt, hogy látogatókat kell gyűjtened, akikkel utána folyamatosan kommunikálhatsz. Ugye ezt megteheted úgy, hogy kiteszel egy tanulmányt, ami letölthető, vagy a blogodra feliratkoztatod őket, az időzített üzeneteidre, a hírleveledre feliratkoztatod őket, csinálsz mondjuk egy kalkulátort, amin keresztül ők valamilyen számítást elvégezhetnek az adataikért cserébe, tehát hogyha megadják neked a nevüket, meg az e-mail címüket, esetleg egy olyan anyagot kapnak meg, amit egyébként máshogy nem szerezhetnének meg. Hogyha elkezdesz így listát építeni, és erősíted a marketingedet, akkor azzal kialakíthatsz egy bizalmi folyamatot. Ugye, hogyha minden héten kapnak tőled egy hírlevelet, vagy valamilyen cikket, akkor azzal elérheted azt, hogy minden héten megjelenik a neved az ő levelezőjükbe, meg egy olyan tárgy, egy olyan téma, ami számukra érdekes, mert ők ugye egyszer föltették a kezüket, hogy ez a téma őket érdekli. Hogyha ezt minden héten rendszeresen megteszed, akkor elindul a fejébe egy vezérhangja, és minél több szempontból körbe tudja járni azt a témát, amivel te foglalkozol. Aztán egyszer, amikor eljön az a nap, amikor ő már meghozhatja a vásárlói döntését, akkor nyilván ilyenkor te leszel az, aki az eszébe jut, mint az adott témának a szakértője, és nem fog átmenni a konkurensedhez, mert tőled már rengeteg hasznos információt kapott, és benned már bízik. Tehát az a célja a folyamatos kommunikációnak, hogy a weblapon keresztül kiépítsd a szakértői státuszodat, és bizalmat építsél az ügyfelekben. Van egy webszöveg átvilágítás szolgáltatásunk, ahol egy ilyen 60 perces Skype-in átnézzük a weblapokat. Nagyon sok ilyen webszöveg átvilágításon vagyunk már túl, és van egy csomó olyan szempont, ahol rejtett tartalékok vannak a weblapoknál. A bizalomépítés eszközeit nem használják ki elég jól a vállalkozók. Ebből hoztam nektek néhányat. Az egyik az a referenciák szerepe. Ugye amikor te a reklámjaidban elmondod azt, hogy te milyen kitűnő szolgáltatást végzel, akkor az most vagy igaz, vagy nem. Az egy reklám. Fenntartások vannak vele szemben. Ezzel szemben, hogyha neked valamelyik ügyfeled mondja el azt, hogy a te szolgáltatásod az tű de jó volt, mert, vagy először féltem igénybe venni, de aztán nagyon jó volt, mert, és megindokolja, leírja a saját szavaival a személyes élményeit, akkor ez nagyon gyorsan tudja építeni a bizalmat, mert egy újfajta megvilágításba helyezi a te cégedet és a te szolgáltatásodat. A referenciákról korábban írtunk már elég sok cikket a blogba. Itt vannak fokozatok, tehát az egyik verzió az, amikor úgy nagyjából tudod, hogy mit szeretnek a cégek nálad, és suta módon megpróbálod valahogy megfogalmazni, de érződik, hogy a stílusa ugyanaz, mint ahogy a többi szöveget írtad. Ez a kiscsoportos verzió. Hogyha ennél tovább akarsz egy kicsit menni, akkor megkéred az ügyfeleidet, hogy a saját szavaikkal írják azt le,
hogy ők miért szeretnek veled dolgozni. Itt ugye mivel maradnak benne esetleg stilisztikai vagy helyesírási hibák, ez már jóval hitelesebb lesz, és lesznek benne olyan szófordulatok, amivel egyébként nem találkozik mondjuk a weblapodon, ahol te írtad a webszöveget. A referenciát még hitelesebbé teheted, hogyha teszel mellé mondjuk egy fotót vagy egy elérhetőséget, hogy ezt igen a Kovács Józsi mondta a Kovács Kft-től, és a legfejlettebb verziója pedig, amikor valaki egy videóba elmondja, hogy mennyire jó volt veled dolgozni, és ott meg is indokolja, hogy miért, valamint ad hozzá elérhetőségeket is. Szintén kevesen használják a bizalomépítésbe a fotókat. Nagyon sokszor csak azt látjuk, hogy egy üzenetküldő form van föltéve a kapcsolat oldalra, amin keresztül én kapcsolatba léphetek az adott céggel. Hogyha teheted, akkor készítess a kollégáidról vagy magadról néhány profi fotót, és tedd fel ezt is a weblapodra, hogy lássák a potenciális ügyfelek azt, hogy kivel fognak üzletelni. Az interneten ugye nagyon olcsó kommunikálni, tehát egyre népszerűbb a zöld kommunikáció szempontjából, viszont az se kerül jóval többen, hogyha egy-két fotót felteszel, ami mondjuk mosolyognak a kollégáid. A térkép szintén megkönnyíti azt, hogy könnyebben megtalálják a cégeteket, hogyha kapcsolatba szeretnének veletek lépni. És ami még nagyon jól építi a bizalmat, hogyha interakcióra van lehetőség. Tehát, hogyha mondjuk egy blogot üzemeltetsz, és minden héten publikálsz egy cikket, akkor ugye ott a blog alján lehetősége van a potenciális vevődnek, hogy elmondja a véleményét az adott cikkel kapcsolatban. A Facebookon, hogyha elérhető vagy, és beteszel mondjuk egy Facebook boxot az oldaladra, akkor szintén ez nagyon szépen tudja építeni a bizalmat, hiszen azt látják belőle az emberek, hogy van több száz, esetleg több ezer követőd, és amikor ők dönteni akarnak arról, hogy vajon őt érdemes-e mélyebben vagy komolyabban követnem, érdemes-e feliratkoznom a hírlevelére, blogbejegyzéseire, vagy a Facebook csoportját követnem, akkor hogyha azt látják, hogy már ezt sokan megtették előttük, akkor jóval könnyebben fognak feliratkozni a listádra, amin keresztül ugye bizalmat tudsz építeni. Hoztam nektek néhány alattomos hibát, amivel nagyon gyakran találkozunk szintén a webszövegeknél. Az egyik ilyen, amikor valaki csak a saját cégéről beszél. A Kovács Kft-t 1997-ben indítottuk, üdvözöljük Önt honlapunkon, mi számunkra nagyon fontos a minőség, bla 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 bla. Ezen mindenki elalszik, és elhagyja az oldalt. Az emberek az interneten 95%-ban információt keresnek. Hogyha ezt megtalálják az oldaladon, akkor nyertél, hogyha viszont elaltatod őket, akkor nagyon hamar megnyomják azt a kis piros X-et az oldal tetején, és soha többet nem látod őket. Tehát adjál nekik olyan információt, ami a vásárlási döntés meghozatala előtt érdekli őket, hogyha ezt az információt a te oldaladon találják meg, akkor időről időre vissza fognak térni azért, hogy még több kérdésükre választ kapjanak, és előbb-utóbb ezeken a kérdéseken keresztül el tudják dönteni azt, hogy valóban szükség van erre az adott szolgáltatásra, termékre, amit te nyújtasz, vagy pedig nem. A másik ilyen megközelítés, hogy magadról beszélsz, vagy az ő problémáiról, az ő kérdéseiről beszélsz. Ugye, hogyha magadról beszélsz, az neked érdekes, hogyha viszont róla, az neki érdekes. Tehát érdemes elolvasni úgy a webszövegedet, hogy felteszed magadnak közben azt a kérdést, hogy ez vajon rólam szól, vagy az ő vágyairól, igényeiről szól. Hogyha ő róla szól, akkor ezen a szűrőn is átment a weblapod. Érdemes kerülni a szakszavakat, meg a bonyolultabb körmondatokat. Úgy szoktuk megírni a webszövegeket, hogy egy 8 elemit végzett ember is megértse. Sok iparágban úgy gondolják, hogy az ő ügyfeleik ennél jóval szofisztikáltabb és magasabb végzettségű emberek, ezért nekik nem árt, hogyha van benne egy-két bonyolult szakszó, de a statisztikák azt mutatják, hogy nagyon sokan elvesztik a fonalat és elhagyják az oldalt, hogyha valamit nem értenek. A bizalmi indexről beszéltem, ugye érdemes kitenni egy Facebook oldalt, hogyha átmennek a Facebook oldaladra a weblapodon keresztül, és ott azt látják, hogy te minden héten
többször kommunikálsz, nehogy úristen, minden nap kommunikálsz a Facebook oldaladon, akkor azt úgy tekintik, mint egyfajta mini ügyfélszolgálatot, ahol te bármikor elérhető vagy. Tehát szintén növeli a bizalomindexet, és könnyebben megadják neked az elérhetőségüket, hogy utána kapcsolatba léphessenek veled. És a legfontosabb két kérdés, amit érdemes föltenni a weblap szövegével kapcsolatban, az az, hogy vajon támogatja ez a marketing és az értékesítési folyamatokat. Ugye, hogyha gyűjtöd a feliratkozókat a weblapodon, és utána folyamatosan kommunikálsz, adsz nekik információt, akkor amikor már eleget adtál, akkor egy szép napon elérkezik a pillanat ahhoz, hogy te kérjél tőlük valamit, azaz megpróbáljál értékesíteni. Hogyha rögtön értékesíteni akarsz, és előtte nem adsz, akkor az olyan, mintha valakivel már az első randin mélyebb barátságot szeretnél kötni. Nem működik az életben, és nem működik az online kommunikációban sem. Tehát először érdemes barátkozni velük. Az üzleti kommunikációnak ugye 3 alappillére van, a marketing, az értékesítés és a SEO. A marketingről beszéltem idáig, most egy kicsit beszéljünk az értékesítésről. Ugye a világban, a való világban könnyű megismerni a jó értékesítőt. Hogyha azt mondod neki, hogy kérek egy almát, ő rögtön visszakérdez, hogy 2 lett, maradhat? Az online világban ez nem ennyire egyértelmű, nem tud olyan könnyen megoldani ezt, de ott is törekedhetsz abba az irányba, hogy egyre több dolgot ajánljál föl nekik értékesítésre. Hogyha ki van dolgozva a termékpiramisod, azaz lépésről lépésre próbálod neki eladni először az alacsonyabb értékű szolgáltatásaidat, termékeidet, majd amikor már ezeket kipróbálták és elégedettek vele, akkor kínálod csak fel a prémium szolgáltatásaidat, akkor sokkal nagyobb sikert fogsz elérni, mint hogyha rögtön a legdrágább szolgáltatásaidat kínálnád neki. Ugye 2008 óta bizalmi válság van az országban, meg nagyjából az egész világon, de könnyű belátni azt, hogy lelassultak a döntési folyamatok, sokkal lassabban hoznak meg egy döntést a beruházásról a különböző cégek, ezért érdemes kidolgozni olyan belépő termékeket, olyan kopogtató termékeket, amelyek arra jók, hogy csak épp hogy kinyissák a pénztárcájukat az ügyfelek, és ezáltal megkóstolják a te termékedet, megkóstolják a szolgáltatásodat, és tudjanak ezzel kapcsolatban hozni egy döntést, hogy ez nekik kell, vagy nem kell. Az értékesítésnél szintén nagyon fontos, hogy amikor a weblapodon keresztül próbálsz értékesíteni, azaz leírod, hogy a te terméked az miért, meg kinek jó, akkor tartsad szem előtt a 3 miért módszert. Hogyha olvastál értékesítéssel kapcsolatos könyveket, akkor ez a haszonérveléses bemutató, vagy a tulajdonság előny haszon 3-as néven kerülhetett elő. Ennek az a lényege, hogy soha nem beszélünk arról, hogy a termékeinknek milyen tulajdonságai vannak. Mert ez senkit nem érdekel, hogy ez hány centi, hány kilowattot tud, vagy hány kiló. Ez kutyát nem érdekli, viszont hogyha azt meg tudod mutatni neki, hogy ez miért és hogyan áll kapcsolatban az ő vágyaival, akkor már közelebb kerülsz ahhoz, hogy ő meghozza a vásárlási döntését. És amikor megvilágítottad már az előnyöket, akkor érdemes még egyel tovább lépni, és megnézni azt, hogy ez milyen hasznosságokat jelent az ő számára. Tehát azon túl, hogy ez már kapcsolatban áll a vágyaival, nézzük azt meg, hogy vajon miért tenne ő lépéseket. Vond be őt érzelmileg, hogy eljusson addig a pontig, ahol már fölteszi a kezét, és azt mondja, hogy oké, nekem erre szükségem van, én egy ilyet most kérek. Ugye volt arról szó, hogy a webszövegednek támogatnia kell a marketing és az értékesítési folyamatokat is, hiszen radikálisan tudod csökkenteni azt, amilyen szinten te terheled a környezetedet, egyre zöldebb lesz a kommunikációd, és egyre zöldebb lesz a céged. Ebben még egy ragyogó eszköz, ami a rendelkezésedre áll, az a kereső optimalizálás. Ennek azért van egyre nagyobb szerepe a zöld cégek életébe, mert ez is minimális energiabefektetéssel jár, és minimálisan terheli a környezetet. Akármikor beszélek vállalkozókkal, abban minden vállalkozó egyetért, hogy ő szeretne a Google találati oldalának az elején lenni. Csak amikor visszakérdezek arra, hogy milyen szavakra,
akkor vannak, akik elbizonytalanodnak. Ezt többféle módon körbe lehet járni, hogy te milyen szóra szeretnél előre kerülni a Google-be. Egyrészt megkérdezheted egy ilyen kis fókuszcsoportos beszélgetésbe a legjobb ügyfeleidet, vagy hogyha vannak hírlevélolvasóid, akkor kiküldhetsz nekik egy online kérdőívet, és a válaszokat kiértékelheted. Esetleg, hogyha futtatsz az oldaladra AdWords hirdetéseket, akkor megnézheted annak az eredményeit, vagy az oldaladon, hogyha van Analytics, azt is elemezheted időről időre. Esetleg választhatsz profi kulcsszókutatást, ahol megnézik mellé a versenyhelyzetet is, meg a CPC-t, hogy mennyibe kerül egy adott hirdetésnek a megjelentetése. Itt nagyon fontos látni azt, hogy a különböző kulcsszavakhoz különböző találati keresési számok tartoznak. Tehát teljesen más szám tartozik az almaszóhoz, meg a banánszóhoz, holott neked lehet, hogy mind a kettő gyümölcs. Említettem az előbb, hogy a Google abszolút abba az irányba halad, hogy az emberi gondolkodást mintázza, és hogyha egy weblapnál azt tapasztalja, hogy rendszeresen jelentett meg tartalmakat, akkor azt értékesebbnek tekinti egy másiknál, ahol soha nem kommunikálnak. Hogyha ezeket a tartalmakat te úgy írod meg, hogy ráigazítod a számodra fontos kulcsszavakra, akkor egyre jobban előre fogja tolni a Google a természetes találati listán. Ugyanúgy, amikor valamit értékesíteni szeretnél, akkor érdemes ezt az értékesítési oldalt is ráigazítani arra az adott kulcsszóra. Hogyha megteszed ezt, akkor azzal eléred, hogy nem csak a fő oldaladat, hanem a különböző értékesítési oldalaidat is előrébb tudod tolni a Google természetes találati listáján. Amennyiben végeztél már ilyen kulcsszókutatást, és tudod, hogy neked az alma, banán, citrom, dió szavak nagyon fontosak, akkor érdemes megtervezni azt, hogy hogyan kommunikálj. Sokan találják szembe magukat azzal a problémával, hogy érzik azt, hogy fontos a folyamatos kommunikáció, de mindig betemeti őket az éppen aktuális problémájuk, hogy most neki el kell mennie tárgyalni, most neki tüzet kell oltani a cégébe, és ezért mindig utoljára marad az, hogy valaki megírja a cégbe azt az adott blogbejegyzést. Erre van egy pofon egyszerű módszer, előveszel egy Excel táblát, és megtervezed, hogy a 22., 23., 24. héten miről fogsz írni. Ez egyszer egy komolyabb munka, amit bele kell tenned, viszont hogyha már van egy ilyen ütemezési terved magaddal szemben, hogy mondjuk minden héten szerdán fogok kommunikálni, akkor már ehhez könnyen tudod magad tartani. És érdemes azt is megtervezned, hogy mondjuk a 23. héten beszélsz az almáról, aztán a citromról, a dióról, és ezeket mindig berotálod, akkor ezzel azt fogod elérni, hogy hétről hétre lesz egy olyan keresőoptimalizált blogbejegyzésed, amely a számodra fontos kulcsszóra egyre előrébb és előrébb kerülhet a találati listán. Így elérheted azt, hogy a téma iránt érdeklődő emberek minél jobban, minél gyorsabban találkoznak a te üzeneteddel. És ugye a keresőoptimalizálás az nem egy ilyen sprintfutás, tehát annak ott kell időt hagyni, amíg ez beérnek a SEO blog bejegyzései, beérnek a keresőoptimalizált értékesítési oldalaid, a link marketinged. Van egy gyorsítósáv, amit igénybe lehet venni, ezek pedig az AdWords hirdetések, ugye ezek, amik legfelül vannak a természetes találati lista fölött, ezek a fizetett hirdetések. Hoztam nektek egy példát, amin keresztül szerintem nagyon szemléletesen lehet látni, hogy milyen óriási különbségek vannak a között, hogy te almát vagy banánt kommunikálsz. Az egyik ügyfél azzal keresett meg minket, hogy behozott egy hajszeszt, és ez megindítja a pigment termelést a hajhagymákban, nagyon jó a termék, viszont el kéne kezdeni ezt kommunikálni. És kiderült, hogy nem ragaszkodnak mereven a hajszesz szóhoz, úgyhogy érdemes lenne körbejárni egy kicsit ezt a témakört. Úgyhogy csináltunk egy kulcsszókutatást, amiből kiderült, hogy a hajápoló szóra 1800-an keresnek havonta, viszont a hajszínezőre már 3000-en, és a hajfesték meg a hajfestés szó sokkal erősebb. Ugye itt kell hozni egy stratégiai döntést,
hogy én el akarok-e kezdeni versenyezni a hajfestés szóra, amire már most van rengeteg találat, mert vannak olyan cégek, akik már évek óta költenek a kereső optimalizálásra, vagy pedig inkább keresek egy olyan réspiacot, mondjuk a hajápolót, ahol a verseny sokkal alacsonyabb, meg a kattintásokért is sokkal kevesebbet fogok fizetni. Ezt mindig az ügyfél dönti el, de könnyű belátni azt, hogy egy ilyen kulcsszókutatással lehet találni olyan kék óceánokat, ahol még senki nem halászik, és nagyon szép forgalmat lehet hozni a keresőből. Ebből a szempontból is nagyon fontos, hogy hogyan pozícionálod a cégedet, milyen szavakat használsz a kommunikációdban. Ehhez a segítségedre van, hogyha megcsinálod a konkurencia elemzésedet, vagy a SWOT elemzésedet, ahol felméred azt, hogy milyen gyengeségek, erősségek, lehetőségek és veszélyek vannak a cégedben, és megnézed a trendeket. Nem ritka az sem, hogy valaki már megcsináltatta mondjuk ezt a kulcsszókutatást, de azt mondja, hogy oké, ez volt 3 éve, lehet, hogy azóta elmozdultak a trendek, nézzük meg ezt még egyszer. És kijönnek olyan réspiacok, amire érdemes neki kivetni a hálóját, mert nagyon szépen lehet hozni onnan is látogatókat. És ugye az online kommunikációnak még az is hatalmas előnye, hogy itt vannak ma már olyan szoftverek, amelyeket hozzá lehet illeszteni a weblapokhoz. Ugye, hogyha neked most jelenleg úgy működik a céged, vagy az online kommunikációd, hogy oda jön minden nap mondjuk 600 látogató, és ebből elég sokan elhagyják az oldalt, soha többet nem találkozol velük, akkor ezeket a látogatókat egy ilyen fekete dobozzal, egy megfelelően beállított szoftverrel meg lehet fogni, és egy külön kommunikációval, egy külön automatizált hírlevél sorozattal rá lehet őket venni idővel a vásárlásra. Ez nyilván nem egy illetve egy gyors folyamat, itt szintén olyan 3-6 hónappal lehet számolni, de mivel neked ezek már elveszett vevők, ezért itt is nagyon komoly eredményeket lehet elérni, anélkül, hogy te különösebben terhelnéd a környezetedet, azaz a zöld kommunikációdat tudod erősíteni ezekkel a szoftverekkel is. Én a 3 témával kapcsolatban hoztam nektek egy pár könyvet, amit érdemes elolvasni. A Chris Andersonnak van egy remek könyve, ennek a Hosszú farok a címe. Ez arról szól, hogy jelentősen változnak a keresési szokások. Ugye vannak olyan iparágak, ahol már a nagy cégek olyan szinten beásták magukat a találati lista elejére, hogy nagyon nagy költségvetéssel tudnák csak őket megelőzni, hiszen már több 10 millió, 100 millió forintot elköltöttek AdWords-re, meg kereső optimalizálásra. Viszont, hogyha megnézed ezeket a kulcsszó összetételeket, tehát nem az egyszavas, hanem a 2-3 szavas kulcsszó összetételeket, akkor könnyen lehet, hogy találsz olyan kék óceánt, ahol még senki nem vetette meg a lábát, és még senki nem halászik. A másik nagyon jó könyv, Hogyan adjunk el bármit bárkinek, hogyha azt érzed, hogy a kommunikációban nem elég hangsúlyos az értékesítés, akkor jó szívvel ajánlom, hogy ezt a könyvet olvasd el, és van a Sikerkalauznak az első része, ez a Hogyan szerezzünk barátokat, ez is nagyon, nagyon hasznos könyv. Úgyhogy, hogyha ezekkel a témákkal kapcsolatban így szeretnél elmélyedni, akkor jó szívvel ajánlom neked ezeket a könyveket, és hogyha nálad fontos az, hogy a kommunikációdban milyen szavakat használsz, akkor még szeretném felhívni a figyelmedet arra, hogy ma éjfélig még lehet játszani az oldalunkon, egy 60 000 forintos kulcsszókutatást sorsolunk ki, és hogyha még eddig nem tetted, akkor arra bíztatlak, hogy játsszál velünk. Én már ennyit szerettem volna mondani, hogyha van bármilyen kérdés, akkor nagyon szívesen válaszolok rá. Köszönöm.